Ezen a bolygón kell lennie vagy egy kocsmának, vagy egy galaktikus dohányboltnak. De nem kellene itt lennünk, ha nem iszod meg az összes szerzett italt 2 nap alatt. Egy lépésre többet. Magnus, te hogy kerülsz ide? Elloptátok a megbízom alkoholszállítmányát. Ha nem szálltatok volna le erre a bolygóra, akkor lelőttük volna az űrhajótok. Akkor mégiscsak jó, hogy leszálltunk, nem? Ezt nem most! És ha már itt vagyunk, hol a szállítmány? Valahol Kozmóban? Akkor meg kell halnotok. Főnök, adja le Vénusznak, hogy lőjen. Itt most nem hal meg senki. Szólj neki, hogy jöjjön ide. Ki az a Vénusz? A társunk. Mi az? Miért kellett ide jönnöm? Onnan nagyon könnyen le tudtam volna lőni mindenkit. Most még nem hal meg senki. De miért? Azt majd én tudom. Nándi, ha még egyszer az utunkba kerültök, valaki meg fog halni. Gondoljátok meg, hogy mit, hogyan tesztek. Még lenne egy kérdésem. Te Magnus vagy, ő Vénusz, ő meg Tacitus. Akkor miért nem vagytok ti USZ csapat? Ezt a viccelődésért. Van egy ötletem. Keressük meg a bázisokat, és öljük meg őket. Az nem lesz könnyű. Magnus gyors fegyverforgató, Vénusz pedig a galaxis legjobb mesterlövésze. A kocsmázásból megint kaland lett. Ez nem kaland. Ha egy rossz döntés hozunk, akkor csúnya vége lesz a dolgoknak. Például? Például fogadni mernék, hogy Tacitus nagyon szívesen megmutatja neked a saját szíved.